Srácok, itt lennénk egy újabb mai videóban, és ebben a mai videóban FC Mobile lesz, és most léptem be ma először. Szépen így gyűjtsük be, most ezt a D5-öset tudom begyűjteni. Szépen kapok 500 rank pontot, ami elég jó. Itt kapok 200 000 coint, ugye, 500 gemet, és most azért több gemem lenne, csak ugye vettem ilyen 2000-eseket, ugye, és hát azért bejött most a Juventusos, meg a Bayernes, és remélem nyitunk valami jót. Ugye vegyük is meg szépen. Így. A Division Rivals-t toltam, ugye, bár Legendary vagyok. A menedzser mód az nekem nagyon unalmas, én ezt nem szoktam nyomatni, de majd arra is ráveszem magam egyszer. Hát ugye itt az eseményben itt járok, ugye itt egy Kalulu jár. Ja. Itt a Bayernes részben már nagyjából így végeztem, hát azért nem, de nem tudom, hogy ezt a Champions tokent mire lehet költeni. Bár lehet itt a menüben meg lehet nézni. Itt meg majd lesz egy 123-as játék, és lehet arra lehet költeni, nem tudom. Szerintem arra, azért most nem is akarom ezt elkölteni. Nem tudom, a Star Pass-ben nem fejlődtünk. Jó, csináljuk meg szerintem az extra time-ot. Szépen itt a Bayern Münchenes. Which player score in the final? Nem tudom, Mandzukic. Szerintem, jó. Who was born? Ki igazolták? Nem tudom, Mandzukic. De who did after Juventus, jó. How many goals Mario Gomez? 19, jó. És how many points did 11. Jó, hát ez most sikerül. Tudtam értelmezni legalább a kérdéseket. Jó, jön a Juventusos. Which player nem tudom, Barzagli, most tudom ki az. Nem tudom, ezeket nem tudom. Lichter, Swede, nem? De nem tudom, itt nehogy ez... hát az összeset elrontottuk, nagyon ügyes vagyok. Hát ilyet egy se sikerül. Mindegy. Nézd, itt azért megnézem, hogy van-e már rá elég pontunk. Nem 1005 van. Jó, mindegy, kibontjuk az ingyenest. Ez mindig jó az ingyenes, és hát legyen a Pulisic. Ez eladható. Ja, itt ezt be kell gyűjteni. Igen, szerintem az. Jó, itt így áll a csapat. Jó. Itt market. My players. Hát, Pulisic. Ja. Még ezt a Reinders-t érdemes eladni. Mennyiért? Legyen így. Ugye meg is fogják venni. Ugye, igen, majd begyűjtjük pénzt. És akkor itt van Ricardo Carvalho, akit szintúgy el akarok adni. Ezt meg, mit tudom én, 894 ér, így szépen eladjuk. Úgyis be fog jönni. Ugye? Jöjjünk is ki, és akkor ezt már itten megnéztük. És igen, még egy dolgot akartam,
hogy megnézni az árakat. Hát azt mondjuk pont RB kell nekem. Várjunk. Ez azért komoly ez az RB. Position RB, mert nekem az kell. Ugye, csak program. Nem, ez. Jó. Mi? Hát de itt miért csak 2 mutat? Mindegy srácok. Akkor szerintem vegyünk itt lent lesz. Egyet tudunk venni, és akkor bontsuk is el azt a kevés kis pontot. Melyik legyen? Alám, ez. Vagy várjunk. Legyen ez. Első nyílik. Nincs effekt, 115. Következő. Itt azért fejlődik a badge, effekt. Ugye francia, azt nem tudtam, CB, Juventus. Az a Kalulu, akit lehet szerezni az eseményből. Miért nem izés jött? Bayern-es, mindegy. Még maradt 4. Ez milyen? Legyen ez, maradjunk továbbra is ennél. 112-es. Megint fejlődik a badge. 116-os. Jó, még 2 van. Megint fejlődik a badge. Effekt, megint olasz, legyen Bayern-es, CB. Juventus persze. 117-es, az nem rossz, és már csak 1 van. Hát ja. Effekt, ugye Kanada, Striker, Juventus, nem tudom, David. Az egy 118-es David. Az komoly, mondjuk. Várjunk csak. Jó, de várjunk, van olyan felállás, ami 4 támadós. Szerintem van. Ez 4 támadó? Nem. Ez 3 támadó. Olyan, ami 2 ST, ugye? Meg ELV, meg izé. Nem ez az. Úgy ez se lenne rossz, meg amúgy beraknám azt a Davis-t. De nincs olyan, hogy... Régen volt a izébe. Vagy... Várjunk. Ez a 4-2-4, ugye? Ez se az. Ez se. Nem tudom. Na ez az. Igen. Ez az. Igen, ez az. Csak akkor meg ugye a Palmert, azt nem tudjuk használni. De mi? Palmer ez nem jó izébe. Ó, várjunk. Viszont a Palmer az tud játszani eremet. Tehát nem tudom, hogyha beraknánk, csak nézzük meg. Ugye, oké, csak itt a képernyő felvétel van valami baj, vagy nem tudom. Hát amúgy ez így jó lenne. Amúgy szerintem lehetne ez. Legyen ez is bár mondjuk a Palmer meg azt hiszem, nem tudom, jó lesz ez. És akkor rankápoljuk fel a Davidet. Jó. És akkor ugye Striker, jó.
jött, ezt tudjuk. Jó, nem baj. Szerintem jó, mert David az jó amúgy. És akkor Palmert tréning transfereljük át a Davidre. És a Palmert azt amúgy berakjuk, azt nem tud ilyet. Azt ilyet, nem. Jó. A Palmer az mennyit ér? Ja, még benne van az előző csapatomban, várjunk. Na, ugye itt a Palmer, ezt innen is szedjük ki szépen, rakjuk be ezt, ez most tökéletes lesz, csak véletlenül itt több csapatot csináltam, nem mindig. És akkor ennyit ér? Ja, igen, itt van. Hogyha ezt beraknánk, akkor position RB akkor a Gustót ezt le tudnánk igazolni. Igen. Hát ez így, srácok, szerintem jobb döntés. És akkor jön a Gusto. Ja, jön a Gusto, aztán annyi. Azt meg berakjuk a Zaire Emery helyére szépen. Swap, Gusto. Jó, így, és akkor majd ezt rankappolni. Nem tudjuk, de majd a következő videóban felrankappoljuk. Most srácok, ennyi lett volna ez a mai videó. Hát azért volt egy kis változás, hogyha tetszett, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!